mindjárt jönnek el. Jó estét! Jó estét! Szagad van? Ja. Itt sem, majd füstölünk, ahol azt mondjuk. Jó, van Azt a mindenit. Mondj, Marika, annak is, mikor ezt ajánlotta nekünk. Jó ez! Kapja be Marika is. Hát így mehettünk volna Megyerbe, az falunapok lettek volna. Jó ez! Nézd, itt fogunk tetélni, jó? Aztán mindenit, de faszikori. Ott te fogsz tetélni. És hol lesz a fürdőszoba? Itt van, megmutatom azt is. Gyere, Gigi. Ne, én falusi vagyok, de...